meg szeretném önöknek mutatni a Livax termékéből az egyik olyan szert, aminek a neve, hogy Cabin Clean. Műanyagot, kárpitot, hogy tisztítja, nem támadja meg. És akkor tökéletesen száraz, az utókezelése műszerfalnak a multibil. Ezt megpróbáljuk mikrokendőre. És ezzel utókezelni a műszerfalat. Ez nem tartalmaz szilikont, nem ragad rá a por áltaszító hatása van, és a végeredmény egy tiszta, sejmes műszerfal.